Na most először én ezt a hagyományos nyakkendő kötést mutatnám meg. Ezt szeretik az olaszok is kötni, meg a könnyed franciák, amikor csak egyszer áthúzzuk. Tehát húzunk egy X-et, a rövidebb. Igen, egyszer áthúzzuk. Az ujjunkkal, amit most mutatok lassan, ide középre beteszem. Itt hagyok helyet. Aha. Csak egyszer. Itt ezt szépen áthúzom, és ahol ott hagytam helyet az ujjammal, oda beteszem. És akkor tulajdonképpen így alapvetően már meg is van a nyakkendő, amin csak már igazítani kell. Természetesen nekem sem szokott egyszerre rögtön sikerülni. Én ez úgynevezett holos kötés, amit most mutatok. Ott az ujjammal csináltam egy kis hajtást, azt nem tudom, jól látszik-e. Rátűröm a gallért. Megigazítom. Na most ott látszik egy ilyen kis törés. Az a kis hol, az eleganciája ennek a kötésformának. És hát természetesen, amiről előbb beszéltem, a sznopság, ami itt van mögötte, ez a kis fülecske, amit ide belehelyezek. A belső szárát. Ez gyakorlatilag az ember kigombolja, akkor ezt így. Ezt így direkt kicsit kifityentik az urak, hogy megint csak jelezzék, hogy ez a nyakkendő nem egy hagyományos, hanem ez a sartoriale. Az nem szép, mondjuk, most megmutatom, mi a nem szép, ha mondjuk lóg a gombluk kilátszik, az nem szép. Ez a hagyományos kötés, ez inkább a könnyedebb olasz csomó. Jó magam, ezt szeretem a legjobban, mert egyrészt sokkal egyszerűbb megkötni, másrészt megvan neki ez a szépsége, ez a hol, ez a kis törés. Na most nagyon fontos különben, hogy a nyakkendőnek a minősége, mert vannak olyan minőségű nyakkendők, amikkel az ember kötögetik, de nem tudja megcsinálni ezt, mert mások benne a vetegszek, más a kommerc nyakkendőknél sajnos ez előfordul, hogy ezt nem lehet megcsinálni. Még egy dolgot szeretnék közkincsé tenni, hogy a nyakkendőt, akik megkötik, bizonyos urak, vannak olyan urak, akik tulajdonképpen nem nagyon szeretik úgy a nyakkendőt, nem nagyon tisztelik, és maga a kibontása is. Egyrészt úriember a nyakkendőt, az sose rakja el megkötve. Sok esetben a nyakkendőt csak így kibontják, leveszik és így elteszik. Ez nagyon nagy hiba, úgymond, mert összetöri azokat a vetegszrészeket, és a nyakkendő tulajdonképpen, ahol már ott megtörik, az a későbbi kötésnél, vagy tisztítás után, vagy valami, az meggyengül, és már azt a formáját elveszti, nem lehet vele újra azt a szép formát megkötni. Szóval mindenképpen azt javaslom, hogy a nyakkendőt vegyük le, és úgymond különös műgonddal szépen lassan bontsuk szét, ne úgy, hogy így tépjük magunkra. Vannak olyan emberek, akik így letépik magukra a nyakkendőt, össze-vissza szaggatják a selyemszálakat benne. A nyakkendőt azt becsüljük meg.